Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Endrózsa Erzsébet, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem tanára, a Világgazdasági Intézet munkatársa. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Endrózsa Erzsébet, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem egyetemi tanára, a Világgazdasági Intézet munkatársa. A beszélgetést a rádióban felvételről hallják, kezecsoklom, örülök, hogy itt van. Jó napot kívánok! Izrael délnyugat-Libanonban kezdett műveletbe a Hezbollah ellen, Irán pedig arra figyelmeztette Izraelt, hogy ne támadjon iráni infrastruktúrát. Egy évvel és egy nappal ezelőtt támadta meg a Hamas Izraelt. A totális háború felé megy a térség, vagy ez már a totális háború ott? Ez azért nagyon nehéz kérdés, mert azt hiszem, katonai szakértők rögtön azt mondanák, hogy az attól függ, hogy hogyan definiáljuk magát a háborút. Tagadhatatlan, hogy erőszakos cselekményekre kerül sor, úgy helyszínen, lokálisan, különböző fegyverekkel, mint ahogy azt látjuk, illetve azt halljuk, hogy szinte valaki mindig kilő a légtérbe valamit. Ugye most ma éjszakai hír volt, hogy a Hamas felől, a gázai övezetből megint rakéták érték el Izraelt, de tudjuk, hogy hetek óta, sőt, hát az elmúlt napok leginkább arról szóltak, hogy Libanonból, a Hezbollah által irányított területről rakétazáporok érkeznek időnként Izraelre, illetve hát azt is tudjuk, hogy Irán felől az elmúlt egy év alatt eddig teljesen szokatlanul, ilyen korábban nem volt, immár kétszer ért rakéta támadás izraeli területet. Az első, arra ugye azt mondta mindenki, hogy teljesen szimbolikus, és a nemzetközi erők segítségével ezeket a rakétákat leszedték még a levegőből. A második, ami most volt egy pár napja, arról viszont lassan, fokozatosan nyilvánosságra kerülő információkat látunk. Azt látjuk, hogy ezekből a rakétákból nagyon sok becsapódott, találatot ért el, de még mindig azt mondják a szakértők, egyébként izraeli szakértők egy jelentős része is, hogy Irán még mindig nagyon kiszámított, nagyon korlátozott támadást hajtott végre, amennyiben kifejezetten és kizárólag csak katonai célpontokat támadott. Halálos áldozat nem is esett, vagy talán lehet, hogy egy személy, az sem izraeli katona volt, hanem valaki civil. De az nem egy minőségi ugrás ebben a konfliktusban, hogy Irán 1000 kilométerről megrakétázza Izraelt? Először áprilisban, ilyet korábban nem csinált. Nyilvánvalóan minőségi ugrás, de nyilvánvalóan az iráni szempontból ők nem akarják, minden iráni vezető elmondta, nem akarunk háborúzni, nem akarunk háborúzni. Legutóbb most itt a második csapás után is az iráni elnök elmondta, aki nagyon szoros kapcsolatban áll Khamenei ajatollával, és tudjuk, hogy a legfőbb döntéseket az isteni törvények értelmezése alapján ő hozza az iszlám köztársaságba. Az iráni külügyminiszter elmondta, körbejárták a világot, az ENSZ közgyűlésében elmondták. Ehhez képest olyan nagyon sokat nem tudunk hozzátenni, az irániak még mindig iráni felfogásból, hangsúlyoznám, elrettentésként hajtották végre ezeket a támadásokat, és nem véletlen, hogy próbálják azoknak a hatását korlátozni. Izrael próbálja az Irán felé irányuló műveleteket korlátozni, iráni területen likvidál embereket. És ez sem teljesen új dolog, hiszen immár évtizedek óta zajlanak olyan izraeli akciók Irán területén, és konkrétan iráni területen, amelyet Izrael állam általában nem szokott felvállalni, de hát voltak itt például, nem is tudom, 10 évvel ezelőtt ez a bizonyos Stuxnet vírus, amikor az iráni civil célú nukleáris programba uráncentrifugákba került ilyen vírus, ami azután megakadályozta a működést. Azt jóval korábban kellett állítólag még németországi gyárakban, ahol az alkatrészeket beszerezték, ott építették be, de volt olyan, hogy valamelyik iráni nukleáris létesítménynek
a szabad téren, tehát a szabad levegőn kínlevő részét, akkumulátortelepét támadták meg, ott hajtottak végre támadást, nyilván nem izraeli fegyveres erők, de Izraelhez köthető, vagy gyaníthatóan Izraelhez köthető erők. Utána az iráni atomtudósok ellen, hát az elmúlt években 5-6-7 iráni atomtudóst lőttek ki, hol itt, hol ott, likvidáltak, akár ugye a családjukkal együtt is, ugye az utolsó az éppen az autójába ment a családdal valahova, és akkor ugye a másik kör, ugye a likvidációk, a számunkra látható és felfogható likvidálásokra az elmúlt egy évben többször is sor került. Damaszkuszban az iráni konzulátuson, amit ugye a nemzetközi jog védene, nem történt semmi. Libanonban ott lévő libanoni síita mozgalomnak, a Hezbollahnak a vezetői közül, parancsnokai közül többen, míg végül Nasrallah, de ide illeszkedik a palesztin Hamásznak, a politikai szárnyának a vezetője, aki egyébként éppen a béketárgyalásokban a Hamász delegációt vezette, Ismail Haniyének a likvidálása egy állami ünnepségre meghívottként Teheránban. Tehát nagyon sok ilyen és kisebb-nagyobb rangú katonai vezetők, a különböző Iránnal kapcsolatba álló csoportok vezetői, hát a Hamász meg, de hát ott ugye háború van, ahogy Benjamin Netanyahu miniszterelnök úr rögtön az elején kijelentette, hogy háború van, tehát ezt azért nem számolnám oda, mert ami ugye ott történik, az a háború keretében történik. Miért nem érdeke Iránnak háborúznia Izraellel? Izrael éppen egy kétfrontos háborút vív, Gázában bent vannak a csapatai, Libanonban bent vannak a csapatai, de ezek a csapatok végesek. Iránnak meg úgy tűnik, hogy van képessége. Miért nem érdeke háborúznia Izraellel? Iránnak valószínűleg más típusú képességei kevésbé vannak. Nyilván nincs kérdés abban, hogy melyik állam a jobban felszerelt eszközökkel, fegyverekkel, technológiával. Izrael. Tehát nem is kérdés. Nyilvánvalóan Izrael sokkal erősebb ebből a szempontból. Való igaz, hogyha a lehetséges katonai állomány létszámát nézzük, akkor való igaz, ott óriási különbségek vannak, de mármint létszámban, de azért képzettségben már nem vagyok ebben teljesen biztos. Ugye Izraelben mindenki hadköteles, fiúk, lányok egyaránt, tehát életének egy részét mindenki eltölti a hadsereg valamelyik kötelékében, valamilyen, lehet, hogy csak civil típusú szolgálatban, de benne van a hadseregben. Irán, ugye Izraelnek nagyjából 10 millió lakosa van, ebből szűken 10 millió, ebből azt mondják, hogy 2,1 millió arab, aki izraeli állampolgár arab. Na most, hát őket nem nagyon látjuk a hadseregben, nyilvánvalóan itt óvatosságra int mindenki. Irán ugye a maga 85 millió körüljáró népességével jóval több emberrel rendelkezne, de hát itt is a hadsereg egy része van csak kiképezve, a 85 milliós lakosság nincs, és itt van ugye az iráni hadseregnek egy ilyen két osztatú rendszere van. Az egyik a hagyományos hadsereg, az Ártes, akik ugye azért szorultak nagyon sokáig háttérbe, mert még az iszlám forradalom előtt a hadsereg volt az, aki az utolsó pillanatig kiállt a sah mellett. Ebből mi következett, amikor győzött a forradalom? A hadsereg vezetőinek és a tiszteknek vagy elmenekültek, külföldre mentek, vagy totálisan visszavonultak. Tehát az iráni hadsereg akkor borzasztóan meggyengült, nem véletlen, hogy Saddam Hussein akkor rohanta le Iránt, és próbált területeket szerezni. 8 éves háború. Igen ám, de a 8 éves háború, és nincs ütőképes hadsereg, ami védekezzen, az irániak erőteljes nemzeti érzülettel vannak megáldva, hogy a nép összekapta magát, odaállt, és hát a forradalmi hevületben így lett az iszlám gárda. Tehát az iszlám gárda az mára az iráni állami fegyveres erőknek az egyik ága. Egy párhuzamos struktúra van, és munkamegosztás van. Mind a hadseregnek, mind az iszlám gárdának van légiereje, szárazföldi ereje, tengeri ereje.
Tengeri erőről szoktunk az iszlám gárdáról hallani, mert amikor arról van szó, hogy a Perzsa-öbölben feltartóztattak egy hajót, azt az iszlám gárda csinálja. A Hormuzi szoroson kívül, tehát a nagy tengereken, az már a hagyományos iráni hadsereg tengeri erejének lenne a feladata, közös gyakorlaton vesznek részt, volt erre példa, azt hiszem oroszokkal, Kínával, ilyen néha előfordul. És ami még fontos, hogy az iszlám gárdánál van a fegyverfejlesztéseknek egy komoly része, konkrétan a rakétaprogram, de egyébként teljes feladat megosztás van a kettő között. Úgyhogy vannak jól kiképzett egységei Iránnak is, de a két ország között ön is mondta, több mint 1000 kilométer, 1700 kilométer, azt hiszem több mint 1000 kilométer van szárazföldön. Csak levegőből nem lehet háborút nyerni, főleg úgy nem, ugye a rakéták azok sok mindent lehetővé tesznek, hogy valaki mást, ellenséget, akár több ezer kilométerrel odébb is meg lehessen célozni, meg lehessen támadni, de igazából ezzel legyőzni a másikat nem nagyon lehet. Tehát olyat lehet csinálni, és én azt gondolom, hogy az izraeli gondolkodás is ebbe az irányba megy, illetve a világban a várakozások is e körül tűnnek összpontosulni, hogy vajon mik lesznek Iránban azok a célpontok, amelyeket most majd Izrael válaszképpen, hiszen ne legyenek kétségeink, Benjamin Netanyahu miniszterelnök megmondta, hogy lesz válaszképpen meg fog támadni. És itt alapvetően 3 dolgot említenek. Sima egyszerű infrastruktúrát, út, vasút, híd, és ugye azt látjuk, hogy például ma éjjel nem, de előző éjjel az iráni légtérből leparancsolták az iráni utasszállítógépeket, tehát légtércsend volt. Iránon belül is, hát akkora távolságok vannak, hogyha Budapestről Szegedre akarok menni, akkor repülök. Tehát ott azért 1000 kilométer simán lehet repülni országon belül. Tehát infrastruktúra, a másik az olaj, és az olaj kitermelésnek az infrastruktúrája, és a harmadik lenne a nukleáris program. Csak ugye az olajinfrastruktúrával, és erre most már a Perzsa-öbölbeli arabok nagyon erőteljesen figyelmeztetnek is, hogy olyat már láttunk, pont Irak kapcsán, ugye a 90-es években, amikor találatért kuvaiti olajkitermelőt, stb., vagy akár ha csak egy olajtankert véletlenül, ami halad át a Perzsa-öblön, és tele van nem tudom hány ezer liter olajjal találatér, az micsoda környezeti kárt okoz. Tehát erre figyelmeztetnek, hogy nem kéne az iráni olajinfrastruktúrát, mert olyan környezeti kár jön, ami nem csak Iránt érint, az egész Perzsa-öblöt, és ha azt vesszük, hogy a világ olajkereskedelmének olyan 30%-a innen jön, akkor mit fog jelenteni, amikor tankolni akarunk a kúton? És marad akkor ugye a nukleáris program. Na most a nukleáris program, a legtöbb elemző egyetért abban, hogy máig nincs eldöntve, hogy Irán átlépné-e azt a küszöböt, hogy fegyverre tegyen szert. Ez ugye nyilván Khameneitől fog függni. De bocsánat, a törekvés az megvan rá, vagy nincs meg rá? Vagy az természetes törekvés, hogyha valaki pont ezt mondom, célú... pont ezt mondom, hogy a legtöbb elemző, és még izraeli forrásból is láttam ilyet 2-3-4 napja, a legtöbb elemző úgy ítéli, hogy mai napig nincs arra döntés, hogy menjünk a fegyver irányába. A nukleáris program jelenlegi része az civil célú. És lehet vitatni, hogy jó, de civil célú technológiában manapság én legalábbis nem ismerek olyan technológiát, amelyben 60%-ra dúsított uránt kellene használni. Ugye a világban az volt a tendencia, amikor elindult az atomkorszak, még a 90-es években is olyan technológiáink voltak, amelyekben még 30-40%-ig dúsított uránnal kellett működni. Ez azt jelenti, hogy az uránnak több izotópja van, az urán-2-35-ös izotópnak a jelenléte legyen 30-40%. És a 90-es években elindult világszerte egy olyan program, egyébként az Egyesült Államok egyik vezetésével és támogatásával,
hogy világszerte átállították újabb, modernebb technológiára, például az atomerőművi fűtőelemgyártásokban technológiát, hogy levitték 5% alá. És ma azt mondjuk, hogy ha egy országnak olyan tehát hogy ma amire szükség van civil célra, a civil célú akkora az urán, hogyha 5% alatt van ez az U-235-ösnek az aránya. Na most egyébként ezt Iránban is megcsinálták, nem az amerikaiak, mert akkor már nem voltak jobban, hanem az argentin segítséggel átállították, és ha visszagondolunk a 2015-ös iráni atomalkura, akkor abban az irániak azt vállalták, hogy 3,67%-ig dúsítanak. De hát ők tudják a dúsítás technológiáját, mint nagyon kevesen, világon olyan 10 pár ország képes erre csak, az atomhatalmak természetesen, például Kanada, ugye senki nem gondolja, hogy Kanada fegyvert akarna gyártani, és Irán is megtanulta a rengeteg szankció alatt és nyomás alatt, hogy mára Irán is képes, és valóban hát a nemzetközi figyelem felkeltése is, meg érvelés miatt is, amikor Donald Trump kilépett az atomalkuból, ugye ezt el szokták sokan felejteni manapság, hogy az atomalkut Irán nem mondta föl, Donald Trump lépett ki belőle, és akkor Irán kezdett növelni, és valóban eljutott a 60%-ra dúsított uránhoz, amiből most már rendelkezik bizonyos készletekkel. És erre mondják azt, hogy igen, hát innen tovább lépni 90% az, amikor azt mondjuk, hogy fegyverminőségű urán. Ugye nyilván 5%-tól a 90 az messzebb van, mint a 6-tól a 90, ezt még így bölcsészként én is föl tudom fogni. De itt azért azt is leírják, most olvastam ilyen amerikai atomfizikus elemzéseket, hogy most miről is beszélünk, hogy még ha meg is van a megfelelő mennyiségű alapanyag, akkor ott azt még például fémmé kell alakítani, mindenféle dolgokat kell vele csinálni, kell hozzá robbanó szerkezetet, és mindenféle technikai részt gyártani, azt még föl kell szerelni rakétára. Tehát ezek az amerikai atomfizikus szakértők azt mondták, hogy itt azért nem azt jelenti, hogy akkor ha Irán úgy dönt, akkor holnap után van neki atombombája. Ráadásul azt is hozzáteszik, hogy egy darab fegyver nem fegyver, tehát akkor nyilván még több darab kéne, hogy második csapás, védekezés lehetősége meglegyen. És megy a nagy találgatás, hogy vajon most ez a helyzet, ha Iránt Izrael megtámadja, ugye lesz-e az olyan szintű támadás, hogy Irán úgy ítéli, hogy akkor valamit lépnie kell, és mi lesz az a valami. Ugye egy-két iráni politikus, de ezeket eddig lesöpörtük, ezeket a véleményeket, mert hogy a Khamenei ajatollah véleménye világos volt, de hogy lesz-e olyan, hogy Irán kilép az atomsorompóból, hiszen egy ilyen támadás azért elég, hogy mondjam, alapot adna ahhoz, hogy ezt megtegye. Én őszintén szóval nem gondolom, sokkal rosszabbat tenne Iránnak ez. Az, hogyha esetleg Irán eljut a fegyverig, és azt mondja, hogy van, akkor azt mire akarja használni, valószínűleg elrettentésre. Ugye azt látjuk, a nukleáris fegyverek története 1945-től mostanáig, ugye erre jó az angolban a present perfect tense, hogy mostanáig azt látjuk, hogy inkább elrettentés célokra használatos. Ugye nem véletlen, hogy máig senki nem használta azt az egy bizonyos első kettős használatot Hiroshima Nagasakiban. Tehát nagyon sokan azt mondják, hogy még ha esetleg most ezeknek az eseményeknek a hatására Irán átlépné a nukleáris küszöböt, ezt így nevezzük, akkor is valószínűleg ezt elrettentő célokra próbálná felhasználni, nem pedig használni. És ugye azért van nehéz helyzetben Khamenei ajatollah, mert ő 2005-ben kiadott egy nukleáris fatvát, amiben azt mondta, hogy az iráni iszlám köztársaságban tilos a nukleáris fegyverek gyártása, felhalmozása, használata, mert ez az iszlámmal ellentétes.
Most ő dönthet úgy egy ilyen nagyon-nagyon feszült helyzetben, hogy ezt a fatvát visszavonja, és egy másikat ad ki, hogy mégis az érdekünk, a megvédésünk, ennek a különleges síita modellnek a megvédése érdekében, de ettől ez elhangzott, hogy az iszlámmal ellentétes. Úgyhogy hogy ez lehet értelmezéssel, nagyon... újra lehet értelmezni azt, hogy az iszlámmal mi ellentétes? Eddig nem gondolnám én, és nyilván nem véletlen, hogy ennyire a végletekig tartják magukat az irániak ehhez, és hát azt is pontosan tudják, legyünk őszinték. Irak kapcsán 90-es években arról szólt, hogy Irak és az ő nukleáris programja, és mit lehet vele tenni. 2002 óta ugye az iráni programot figyeljünk, és hát hadd idézem az előző iráni, nem az előző iráni külügyminisztert, Mohammad Javad Zarifot, aki többször elmondta, hogy itt van ez a rengeteg szankció, ugye 2015 előtt, majd ezután 18 után, amikor Donald Trump kilépett. Itt van ez a rengeteg szankció, és tulajdonképpen pont ellentétes hatásuk volt, hiszen azt érték el vele, hogy Irán közben önellátásra berendezkedve szépen felépítette a teljes nukleáris fűtőanyagkört, amivel nagyon-nagyon kevés ország rendelkezik a világon. Iránnak ez a helyzet, hogy Izrael hadban áll, ez jó vagy nem jó? Addig, amíg nem Iránt támadja, addig én azt gondolom, hogy viszonylag jó, és addig, amíg legjobb szövetség, hát ezek nem szövetségek, ura, erről beszéltünk, ez egy ilyen lazább rendszer, bár azért a Hezbollah az egy kiemelten fontos tétel vagy szereplő Irán számára, amíg ott nem történnek végletes támadások. Na most Hassan Nasrallah és előtte Ismail Haniyeh, azért azok nagyon olyan támadások voltak, egy iráni kollégám nyilatkozott egy héttel ezelőtt körülbelül, és ő nyilatkozta, hogy iszonyatosan nagy volt a népi nyomás is, hogy most már azért valamit csinálni kellene. Leveszik a vezetőket, megölik a vezetőket, tehát mi lehet ennél súlyosabb támadás egy adott szervezet felé? Hát pontosan, és főleg, hogyha Irán fenn akarja tartani, ugye ez a legkézenfekvőbb és általunk legláthatóbbnak látott magyarázat, hogyha Irán fenn akarja tartani ezt a bizonyos hálózatot, ami hol szorosabb, hol lazább, egyikkel szorosabb, másikkal nem, hálózatban, és az egész régióban, ha fenn akarja tartani a regionális hatalmi presztízsét, akkor valamit azért muszáj reagálni. Ezért történt a 2 iráni rakéta támadás, de hát még most is azt látjuk, már mondtam előbb, még most is azt látjuk, hogy nagyon alaposan kikalkulálva, kiszámítva, és az igazság, hogy amit most az Egyesült Államok, amennyire a hírekből lehet tudni, próbál elérni, hogy ha lesz izraeli válasz, az is hasonlóan kiszámított, és valamilyen módon ne érje el azt a szintet, amire akkor Iránnak muszáj megint reagálni. Az iráni vallási vezetőnek a nép véleményével mennyire kell számolnia? Mi innen csak azt látjuk, hogy amikor Izraelt valami támadás éri, akkor a tévében, Iránban tömegek ünnepelnek, de ez nem valami reprezentatív minta. Nyilvánvalóan emlékszünk még mi is a rendszerváltás előtt, amikor állami ünnepeken, május 1, igen, tehát jó. Nyilván 85 millió embert nem látunk ott. De ez egy nagyon-nagyon érdekes kérdés, ugyanis Irán legfőbb vezetője, ő az iszlám forradalom legfőbb vezetője, ugye nem, tehát ha a vallást, a síita közösséget nézzük Iránba, akkor általában van 10-12-14 ajatolla, ami egy vallási rangot jelent, vezetői rangot, de ők általában vagy nem avatkoznak a politikába, vagy a háttérben élnek és dolgoznak. Ezek közül az egyik Ali Khamenei ajatolla, aki közülük annyiban más, hogy ő egy politikai szerepet visz, ő az iszlám forradalom legfőbb vezetője, nem pedig a síita iszlámé, miközben nyilvánvalóan van neki nagyon magas síita vallási rangja és elismertsége. Na most a síita iszlámban van egy olyan fontos tulajdonság, hogy
a tömegtámogatottság is számít. Ezt ott lehet például nagyon jól látni, amikor Iránban választások vannak, és ugye a legutolsó választásokon azért az emberek nem olyan nagyon tolongtak, hogy éljenek választási jogukkal. Ha jól emlékszem, most a legutóbb, amikor Pezeskian elnököt megválasztották, akkor egészen katasztrofálisan alacsony részvételi arányok jöttek ki az első fordulóban, a második fordulóban 10%-kal magasabbak voltak, ami nyilván már azt is mutatta, hogy azért a reformernek tartott elnök mellett akkor többen tették le a voksukat, de még mindig nem. Na most ilyenkor hatalmas lelkesítő kampányok vannak, emberek, menjetek szavazni. Hamenei ajatolla rendszeresen megszólal, ki van plakátolva úton, útfélen, hogy menjetek szavazni, éljetek a választójogotokkal. Tehát a tömegtámogatottság igenis számít, és amikor 2 éve, 3 éve most már, amikor itt is beszélgettünk ezekről a tüntetésekről, Mahsa Amini esetről, a nők élet mozgalomról, akkor azért elég jól látszott, hogy a tömegtámogatottsággal gondok vannak, és azért eltartott egy darabig, mire újra stabilizálódott a belső helyzet, ami persze nem fedi el nem szüntette meg az ellentéteket, de tagadhatatlanul elfedte. Tehát a Hameneinek igenis fontos a tömegtámogatottság, és tulajdonképpen, ha ugye Hamenei 89 óta Irán legfőbb vezetője, és időről időre akadtak olyan helyzetek, amikor az látszott, hogy amikor a tömegnek nagyon más volt a véleménye, akkor ott azért volt egy kis engedmény, volt egy kis visszáblépés. Tehát nagyon fontos az, hogy mit mond. Egyrészt, amit ő az isteni törvények értelmezésével mond, az ad egy ilyen szűk, de mégis valamelyes mozgásteret az elnöknek. Ugye erről is beszéltünk már sokszor, hogy Iránban az elnök nem ő dönt, hanem ezen a bizonyos szűk szakaszon vagy úton belül van mozgástere, ő a végrehajtó hatalom, hiszen az alkotmány értelmében is a legfőbb törvényhozó Isten, és az isteni akaratot értelmezi Hamenei ajatolla. Az elnök az inkább, mint nálunk a miniszterelnök, a végrehajtó hatalom és a kormány feje. Mint Lázár György annak idején a szocializmusban. Ő a miniszterelnök, de nem ő hozta a döntéseket. Jó, de ha Pezeskian elnökre azt mondjuk, hogy reformer, de azt is mondjuk róla, hogy ő azt hajtja végre, amit az ajatolla az isteni törvényekből számára útként kijelöl, akkor mi lehet a tartalma a reformerségnek? Hát reformkommunizmus. Nincs rá jobb szavam, de pont ezért fontos, és Pezeskian elnökről ugye viszonylag keveset tudunk még. Azt tudjuk, hogy egy korábbi kormányban egészségügyi miniszter volt, ő maga orvos, ráadásul egy ismert és orvosi körökben elismert orvos, és most ő lett ugye ő lett az elnök. Mindig az a kérdés, hogy Hamenei ajatolla hogyan értelmez. Ha Pezeskian elnök, akiről elég sokat elmondják mostanában, hogy ő nagyon szoros jó viszonyban van Hamenei ajatollakkal, tehát nyilván nem fog egy lépést se azon túlmenni, amit Hamenei ajatolla úgy ítéli, hogy az isteni törvények értelmezésébe belefér, akkor megint azt látjuk, amire volt példa, hát ugye az előző iráni elnökök, Pezeskiant reformernek tartjuk, a helikopterbalesetben meghalt Raisit konzervatívnak tartottuk, előtte Rohanit reformernek tartottuk, előtte Ahmadinejadot hát kifejezetten konzervatívnak, előtte Hatemit megint a nyugat keblére ölelte volna, reformernek tartjuk, és egy nagyon nagy respekttel rendelkező, ma is respekttel rendelkező politikusról van szó. Úgyhogy hogy Pezeskian elnök azzal kampányolt, és utána elnökként is ezzel ment el az ENSZ közgyűlésébe, és mindenhol ezt mondja, hogy nyugattal rendezni akarjuk a kapcsolatot, nyugattal tárgyalni akarunk, ez azt jelenti, hogy Hamenei ajatollahtól bírja ehhez a felhatalmazást. Ez nagyon-nagyon fontos, és itt megint visszatérnék a tömegtámogatottságra. Azt gondolom, hogy Pezeskian
indulhatott egy ilyen programmal, az nyilván Hamenei ajatollah döntése volt, hogy oké, és megszondázzuk, tehát a választások, tudom, hogy nagyon brutálisan egyszerű nem fog hangzani, de a választások maga az tulajdonképpen ennek a szondázása volt, és a választók többsége, jelentős többsége emellett tette le a voksát. Ezt ugye régóta lehet tudni, közvéleménykutatásokból, beszélgetésekből, hírekből, stb., hogy az iráni népesség azért nem harcolni akar a nyugattal, hanem szeretne már kiegyezni, mert szeretne szabadon jönni-menni, szeretné, ha visszajönne a nyugati tőke, beruházások az országba, ne csak a kínai jöjjön, vagy ne csak az indiai jöjjön. Tehát ez elég nyilvánvaló volt. Nekem egy kicsit úgy tűnt, és lehet, hogy tévedek, hogy maga az elnökválasztás, amiben ugye két különböző, Szalehi volt a másik, aki konzervatívnak számít, ő is egy ismert iráni politikus, hogy tulajdonképpen a választások egyfajta szondázása is volt a támogatásnak, és az, hogy az első fordulótól a másodikig 10%-kal megugrott, hát az már ugrásnak számít talán, a részvételi arány, és Pezeshkian jött ki győztesnek, az egyértelműen szerintem azt mutatta meg Hamenei ajatollah számára is, hogy jó, hát akkor ehhez az irányhoz meg lenne a támogatás. Na most mindez persze úgy, hogy ő pontosan tudja, hogy Pezeshkian nem fog kilépni abból az egész modell által meghatározott lehetőségből, de mivel Hamenei szemében egyetlen egy cél van, ennek a különleges síita állami berendezkedésnek, a velayete fakihnak, az iszlámtudós irányításának a fennmaradása és örökülhagyása. Hamenei az örökülhagyáson gondolkozik már, az örökségen gondolkozik rá, 85-86 éves, tehát az, hogy mi lesz utána, ezt a modellt akarja ő bebiztosítani, hogy semmi ne fenyegesse. És most nyilvánvalóan az isteni törvények értelmezése során arra jutott, főleg ha a népakarat is ezt a nyugat fele nyitást kezdeményezni, akkor menjünk ebbe az irányba. Igen ám, tehát akkor jött ugye az Izraellel való háborúskodásnak ez az újabb szakasza, miközben Pezeshkian elmondja az ENSZ közgyűlésben, hogy aközben Izrael ugye Nasrallahot likvidálja Libanonban, és megindul Irán is végül úgy dönt, hogy megtámad, hogy nem megtámadja, én azt gondolom, rakétákat lő ki Izraelre, természetesen támadás, de nem abban az értelemben, hogy elindulna egy szárazföldi offenzíva, hiszen itt szárazföldi hadműveletekről Izrael és Irán között nincsen, és nem is lehet szó. De elég masszív az iráni vallási állammodell ahhoz, hogy kibírjon egy újabb nyugati befektetési hullámot. Én láttam Iránról 60-as, 70-es években készült képeket. Miniszoknyás hölgyek vannak a képeken. Egy teljesen más világ. Tehát masszív. Hát ma is megnézhetné, hogy a plázákban a lányok már nem csak úgy, hogy levet felkendő, hogy a nyakunkban van, hogy adott esetben fölrántsuk a fejünkre, hanem anélkül, és amikor én utoljára, mikor volt 2 éve, talán Iránban jártam, akkor is azt láttam, ráadásul a férfiak támogatják ezt, tehát kézenfogva mennek a fedetlen hajú párjukkal, és nem tudom. De ezek nagyon apró lépések, és igazából borzasztóan könnyű a felkendő helyzete alapján következtetéseket levonni, de változások mindenképpen vannak. Az iráni társadalom egy fiatal társadalom. Gondoljunk bele, hogy most hirtelen, hogy nagyjából 70-75% ennek a 85 milliós népességnek nem élt az iszlám forradalom idejében, vagy annyira kicsi gyermek volt, hogy nincsen közvetlen élménye. Tovább megyek, a jelenlegi vezetésnek, a politikai vezetésnek is a közvetlen élménye, amit már úgy kvázi felnőtt fejjel élt meg, az az iraki-iráni háború, tehát a hazának a megvédése. Nyilvánvalóan ugye ott már az iszlám jegyében, erről az előbb beszéltünk, iszlám forradalmi gárda. Tehát megváltozott az iráni társadalom is, több generáció nőtt föl. Ezt egyébként Hamenei ajatollah is tudja, hiszen a forradalom 40. évfordulóján 2019-ben mondott beszédében meghirdette a forradalom második szakaszát, hát azt gondolom, hogy
Közép-Európában tudjuk, hogy permanens forradalom nem nagyon szokott létezni, meghirdette a forradalom második szakaszát, amihez ugye megint csak az kellene, hogy sikerüljön az embereket maga mellé vonzani különböző programokkal, csak ugye ezzel megint az a probléma, hogy bár Irán berendezkedett egyfajta önállátásra, ugye ez is meg lehet hirdetve nagyjából akkortájt, a resistance economy, tehát az ellenállási gazdaságra, tehát hogy önállátó vagyok és független tudok lenni, ez azért mégsem teljesen így van, és hát pont az olajiparral kapcsolatban szokták elmondani, hogy az utóbbi 30 évben nem nagyon volt külső befektetés, utána jöttek az erőteljes szankciós időszakok, utána Donald Trump kilépett ugye az atomalkuból, és utána lazult föl annyira, bár Trump még betartatta a szankciókat, utána kezdett fellazulni annyira, hogy visszamertek jönni a kínaiak, visszamertek jönni az oroszok. Trump alatt ez nem volt egyszerű, mert amerikai bíróságon támadták meg ezeket az orosz meg kínai vállalatokat, hiszen ezt általában elfelejtettük, akkoriban is ritkán beszéltek róla, a szankciós időszakokban, de még az Obama elnökség alatt is, amikor Iránnal arról tárgyaltak, hogy most megegyezünk, egy dolgot nem tudott Obama megtenni, egy amerikai törvényt, az Iran Sanctions Act-et, ugye az iráni szankciókról szóló belső amerikai törvényt nem tudta feloldatni, nem tudta megszüntetni, hiszen az atomalkut sem tudta bevinni a kongresszus elé, mert leszavazták volna, ezért összesen egy elnöki határozattal lett kihirdetve, amit aztán Trump vissza tudott vonni. Tehát Amerikában létezik egy Irán szankciós törvény, ami azt mondja ki, hogy bárki, aki egy bizonyos összegen felül Iránnal üzletel, az perbe fogható. Na most melyik az a nagy vállalat, legyen az orosz vagy kínai, amelyik nem világszerte globálisan üzletel, de erre egy nagyon jó példa volt, pont akkor, amikor atomalkú, hurrá, most akkor lehet együttműködni Iránnal, Irán rögtön leszerződött, és ezt az egyet jegyeztem meg, mert szerintem ezt sokak ismerik, a francia Airbus repülőgép, 130 polgári repülőgépről szerződött Iránnal. És nem tudták végrehajtani, mert kiderült utolsó pillanatban, hogy az Airbus típusú gépekben van egy valami olyan technológia vagy alkatrész, ami amerikai szabadalom alatt van. És mehettek volna a bíróságra. És nyilván mehettek volna, amit az Airbus nyilván nem vállalt fel. Úgyhogy Irán a szankcióktól nagyon sokat szenvedett. Egy részét ki tudta védeni, egy részét nem, de az olajiparba befektetés az kifejezetten szankciók alatt van. A nagy kérdés az lesz, ugye 2015-ben kötötték az iráni atomalkut, amit Irán máig nem mondott fel, ellépegetett több tételtől, de nem mondott fel. Igen ám, de ennek az atomalkunak voltak ilyen beépített, úgy nevezték angolul, hogy sunset clauses, tehát ilyen időszakokat megjelölő részei. 10 évig vállalja Irán, hogy ezt nem csinálja, 15 évig vállalja, hogy azt nem csinálja, 20 évig vállalja, hogy amazt nem csinálja. Hát 2025-öt írunk mindjárt, tehát ezek egy része le fog járni. És egyébként az utóbbi néhány évben Kína is erőteljesen megjelenik, ugye ha a Belt and Roadban vagy új Selyemút projektben gondolkodunk, akkor Irán azért tengeren is, meg szárazföldön is kikerülhető, de nagyon, elég jó helyen fekszik nagyon ahhoz. Cicós lenne, tehát stratégiai helyen van. Ráadásul India is elkezdett feljönni. Ugye mi még nem beszélünk Indiával, pedig kellene egyre többet. India ugye most, ha egyáltalán fölmerül, akkor lakosságát szoktuk emlegetni, hogy már meghaladta Kínáét. A kínai lakosságnak megindul a száma lefelé, de az indiai még mindig fölfele megy. Plusz India technológiai nagyhatalom. És technológiában is való igaz, és teljes saját nukleáris iparral rendelkezik, saját atomerőművi iparral és saját fegyverekkel. Na most nukleáris fegyvert senki nem ad senkinek, tehát ezt én nem hiszem el soha, ugye, mert ha én szétosztom, és mindenkinek lesz, akkor az enyém annál kevesebbet fog érni, ez önvédelem, ebben nem ismerünk tréfát. De India is megjelent Iránban, például
erre a kínai új selyemútra, ami tulajdonképpen mondjuk azt leegyszerűsítve, vagy kelet-nyugat irányba Kínától Európáig, egyébként Oroszországon át, amiben az orosz-ukrán háború most nagyon bekavart, India is megjelent, és azt mondta, hogy hát itt a Hormuzi szoroson kívül, nem messze a pakisztáni határtól van egy kis iráni tök kis falu kikötőcske, Csabahar, és azt kezdték az irániak is fejleszteni, és ehhez India megjelent, hogy ő beszáll és segít fejleszteni, mert hogy India Közép-Ázsiát és Afganisztánt csak Pakisztánon át tudná elérni, hát az indiai-paki viszonyok meg mikor milyenek, nem az akarja... indiai-kínai viszonyok is időnként botoktól hangosak. Az nagyon is, de ezt most azért nem hozom szóba, mert Európa nem arra fele van, hanem erre fele, tehát Pakisztánon át vezetne az út Közép-Ázsia és Afganisztán felé, úgyhogy a Csabahari kikötő fejlesztésbe India beszállt, de azután éppen a szankciók, az amerikai szankciók miatt az indusok ezzel egy kicsit leálltak, mire másnap megjelentek a kínaiak Csabaharban is. Ők egy másik kikötőt fejlesztenek az iráni-pakisztáni határ pakisztáni oldalán, úgyhogy az egy másik történet, de megjelentek itt is. És akkor kiderül, hogy már a Csabahartól gyakorlatilag az iráni-afgán határátkelőig megvan az út, épül a vasútvonal, egy szakasza már működött is volna, de ez ment volna tovább, ezt úgy hívják, hogy észak-dél tranzit korridor, Moszkvában van a túlsó végen. Na most ebben megint az orosz-ukrán háború bekavart, akkor az indusok amerikai támogatással egy új projektet hirdettek, az India közel-kelet korridort, aminek az lett volna a lényege, hogy Indiából valamelyik arab-félszigeti arab országba szállítanak, és onnan építenek egy hálózatot egyébként Arabország, Jordánia, izraeli kikötő végponttal, ahonnan Európa. Tehát ebben most megint, ugye ez a egy éve történt terrorcselekmény következtében kialakuló, hát ezért most már elég szertágazó háborús helyzet az akadály, úgyhogy nagy kérdés, de azért Indiát ne írjuk le. Az olyan stabil térségbeli államok, mint Szaúd-Arábia, az mit csinál egy ilyen helyzetben? Nézi, hogy mi történik, igen, és fél attól, igen, hogy egy eltévedt rakéta az ő finomítóit találja el? Teljesen egyértelműen igen, sőt ennél tovább megy Szaúd-Arábia, de az öböl arab államai is. Ugye most pár napja volt Katarban, Dohában egy nagy ázsiai találkozó, amelyen az öböl arab államai is, ugye ez a bizonyos GCC, Gulf Cooperation Council, tehát Kuwait, Bahrein, Katar, Szaúd-Arábia és az Emirátusok és Omán vettek részt, és ennek a keretében, és az iráni elnök Pezeshkian akkor repült oda, amikor teljes iráni légtérzár volt, mert féltek az izraeli válaszcsapástól. Pezeshkian elrepült Katarba, és ott volt egy külön találkozó a Perzsa-öböl arab államai és Irán között. És itt állítólag egy olyan megállapodás született, amiben biztos vagyok, itt csak az a kérdés, hogy a hangsúlyok hogyan hangzanak el, különböző források különböző oldalról. Olvastam olyan forrást, hogy Irán rákényszerítette az arabokra, hát nem tudja rákényszeríteni, de egy olyan megállapodás született, amelyben az öbölbeli arab államok közölték, és megígérték Iránnak, hogy ha és amennyiben Irán ellen támadás történne, és itt akkor az Egyesült Államok is, ugye keveset beszélünk róla, de Izrael csak az Egyesült Államok bevonásával tudna Irán ellen háborúzni, hogy ha és amennyiben támadás indulna Irán ellen, ahhoz az arab országok sem a kikötőiket, sem a katonai bázisukat, sem a légterüket nem engedik használni. De azok se, akik elismerik Izraelt, mondjuk azt, hogy Jordánia elismeri és Izraelt. Jordániát akartam még hozzátenni, ugye nincs olyan, két arab ország van, amelynek békeszerződése van Izraellel, ez Egyiptom, 1979 óta, notabene most fenyegetnek az egyiptomiak azzal, hogy ezt felmondják, a gázai helyzetre hivatkozással valószínűleg nem fogják megtenni, és Jordánia 1994-ben kötött békét Izraellel. Na most ugye azt olvastuk a médiában, meg azt hallottuk, hogy amikor az első iráni támadás érte Izraelt, akkor a jordánok is beszálltak és segítettek leszedni a repülő
rakétákat, drónokat, bármik is voltak azok. De a jordánok akkor is mondták, hogy mi nem Izrael védelmében, mi a magunk védelmében, nem akarjuk, hogy itt fölöttünk robbanjanak le, vagy itt nálunk robbanjanak fel, úgyhogy ezért segítettek a védelembe, és ha jól tudom, most ebbe a második támadás elhárításában ebben valószínűleg részt sem vettek. Tehát az összes arab ország közül, aki a legrosszabb helyzetben van, az egyértelműen Jordánia beszorulva két fél közé, gyakorlatilag szárazföldön is, mindenáron ki akarnak maradni, és ezt az arab országok, nem csak az öböl országok, nyilvánosan közlik is, sajtónyilatkozatokat adnak ki akarunk maradni, ez nem a mi háborunk. És hát egyébként meg legyen béke. Köszönöm szépen. Az elmúlt egy órában Enrózs Erzsébet, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem egyetemi tanára, a Világgazdasági Intézet munkatársa volt az aréna vendége. A műsor elkészítésében Illis László felelős szerkesztő és Módos Márton főszerkesztő vett részt. A beszélgetést a rádióban most felvételről hallották. Ha érdekesnek találták, kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára, mert akkor a következő beszélgetést automatikusan kapják majd meg, anélkül, hogy külön kutatni kéne utána. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben.